Sziasztok! Készítettem egy videót a kézifék bovden szár problémáról, ami több autónál ez érintett. Jelenleg az enyém egy Chevrolet Lacetti, ez így néz ki. Most ezekkel az a probléma szokott lenni, valamelyiknél ez a fül egy ilyen átmenő szárral van megoldva, ami ezen a fülön átmegy, és akkor azáltal van megspanolva a kézifék bovden. Most én azt régebben a másik autóknál úgy csináltam meg, hogy ide a fül mögé egy anyát és egy nagy alátétet raktam, illetve ide is tettem egy alátétet és egy anyát, és spanolás után mind a két oldalról meg van húzva, és akkor ez a fül nem tud elmozogni, ezáltal egyformán húzza meg a bovdent. Na most ennél ez nem megoldható, ezért csináltam hozzá egy kis alkatrészt, mert itt látható, hogy ez a szár lapos rész, ez úgy van kialakítva, hogy szerelésnél ez el lehet fordítani, hogy a bovdent ki lehessen akasztani. Ilyen kis alkatrészt csináltam hozzá, ez így néz ki, és gyakorlatban ez így fog működni. Ide beletesszük, ráteszem ezt a kis fület, beletesszük a két csavart, rátesszük a két anyát, így néz ki. Na most ez a kis alkatrész, ezt még lehet húzkodni. Ez azért van így, hogy szerelésnél el lehessen mozgatni a fület, hogy a bovdent ki tudjuk venni. Utána ezt tőbe kell húzni. Itt van egy kis csavar, ezt meghúzzuk. Alatta, mutatom közelebbről, van egy kontra anya, ezt meghúzom, és akkor már a kontra csavar az nem tud kitekeredni, ezt a fület tartja, nem tud elmozogni sem erre, és ezáltal egyformán húzza meg a bovdent. Köszönöm a figyelmeteket, sziasztok!